kértétek az autós fotós videót, úgyhogy már is lesz annyi, hogy megkeresünk valamit. Elvileg annó, amikor megvettem a GoPro-t, azt egy bundle-ben adták, és valahol a tárolóban, ha jól emlékszem, akkor van egy autós tartó, de lehessen le folyamatosan, és azt már csak meg kéne keresni. Mutatom a problémát. Maradjunk abba inkább, hogy megfogom ezt a GoPro-t. Majd a kanyarokba fogom. Így. A Népligetnél dobja le Andris a kocsit, és onnan szúzunk át vele Csepel-művekhez autót fotózni, mert hogy annyian kértétek az Instán, hogy legyen autós fotózásról videó, hogy akkor most megcsináljuk saját autóval, mert nem akartam kölcsön kérni, egyébként még a sajátomat úgyse fotóztam soha. Nem akarok kiszállni, mert szerüláltam meg. Látlak is, jó, meg vagy. Jó van, te? Ciao. Lejáró. By 5-re is gondolni kell, úgyhogy csinálunk egy 90 mm kb. Ezt meg kiegyenesítem. Így elsőre nem rossz. Sarul exponálok, hogy ez a felhő az baromi jól néz ki. Ezt megpróbálom majd jól visszahúzni és kihozni a részleteket. Az a lényeg, hogy a legtöbb beleférjen ebből a gyárkélényből. A 35 mm-vel akarom lefotózni, csak az a probléma, hogyha nagyon közel megyek, akkor torzít, ha nagyon messze megyek, akkor meg... Már ezt kinyitnál azt. Jó, igen, majd ezt.
belváros közepén. Jó becsuktam, bazdmeg, várj, hol van? Na ki mer bemenni a dohányboltba a Csepelműveknél? Főleg azt, hogy este van mindjárt. Este? Ja. Akinél van maszk. Nálam nincs. Na bazd. Na jó van. Csináljuk azt, hogy megnézzük, hogy milyen arcok állnak előtte, és hogyha bizalomgerjesztő emberek állnak a dohánybolt előtt, akkor bemegyünk, ha nem, akkor... azok biztos nem fognak állni, tehát vagy nem állnak emberek a dohánybolt előtt, vagy állnak emberek a dohánybolt előtt, és akkor basszatjuk. Tehát bizalomgerjesztő emberek nem fognak állni itt a Csepelműveknél. Igen, az, ami ki van világ. Leszek én a hős. Menjünk én a bizonyos picsába. Na, ez egy érdekes élmény volt nekünk is, már csak azért is, mert teljesen szimultán fotóztunk és videóztunk, és ezt már többen mondták, hogy baromi nehéz, és ja, tehát hogy így egyszer átállni, folyamatosan átállni arról, hogy videós gondolkozás, fotós gondolkozás, teljesen máshogy kell hozzáállni, és ezt folyamatosan váltogatni, azonnal ez fárasztó, úgyhogy el is fáradtunk. Másrészt a saját autómat meg tényleg nem fotóztam soha, amíg forgattunk, eszembe jutott pár hiba, amit így gyakran el szoktak az emberek követni, és nagyon könnyen kiküszöbölhető. És olyan bagatel, de hogy tényleg sokan beleesnek ebbe a hibába. Egyrésztről például ilyen a háttér. Hogyha nem érdekes helyszínen fotózol, akkor mindenképpen legyen a háttér homogén, mert csak elvonja a néző figyelmét arról, ami a kép tárgya, vagyis az autó. Másrészt az autó az betonra való, ezért nem fotózzuk se homokon, se fűvön, se murván, semmi máson, csak betonon. Aztán nagyon bagatel, de az autó legyen tényleg tiszta, és főleg bent pedig legyen rend. És a rend alatt azt értem, hogy teljes rend, tehát egy darab kólás üveg sem megengedett, megint csak elvonja a néző figyelmét arról, ami a kép tárgya, vagyis az autó. Aztán, hogyha nem telefont, hanem fényképezőt használtok, akkor érdemes odafigyelni, hogy minél nagyobb f-értéket használjatok. Ugye a mélységélesség az két dolog függvénye leginkább, egyrésztről a tárgy távolsága hozzád képest, és a fényképezőthöz képest, másrésztről pedig a választott rekesz érték, ami jelen esetben ajánlott, hogy minél magasabb legyen, persze függ a fényviszonytól is, de hogyha túl kis értéket választotok, akkor nagyon hamar nagyon sok minden el fog mosódni, és ez nem szép egy autófotó esetén. Úgyhogy a másik, ami az objektív. Kívülről teleobjektívet használunk, belülről 35 mm-nél nagyobb látószöget én már nem javaslok, nagyon eltorzítja az arányokat, és nem lesz a kép szép. Úgyhogy kívülről pedig egyáltalán nem, tehát minimum 85 mm, megint csak el fog torzulni az autónak az aránya, vagy el fognak torzulni az arányai, és kifejezetten csúnya hatást kelt, úgyhogy semmi esetre sem javallott. Ezek jutottak most hirtelen eszembe. Remélem, hogy tetszenek majd a képek, valahova ide kirakom, ha más nem a végére. Meg persze fenn lesz Instán is, tessék lájkolni, ha ott még nem követtek, akkor nagyon szomorú vagyok. Meg persze remélem, hogy tetszett a videó is, úgyhogy ha így voltak, dobjatok rá egy lájkot, mert hogy ennyi lett volna mára. Ha még nem tettétek volna, akkor iratkozzatok fel a csatornára, azt megköszönöm, tudjátok, ezzel segítitek a munkámat. Ne feledjétek, hogy minden kép egy másik történet, és találkozunk a következőben. Sziasztok!